Szép jó napot, finom uram! Iszonyú bennem a harag, hisz Enyves Pistit hajszolom, mert elveszett a kakasom. Hely, a szomszéd furcsa ember, a faluba bármi veszett el, azt nála megtalálhatod. Ha eszem helyesen forog, azt is tudja kakasom hol van. Szerencsére belé botoltam. Itt jöjj! Hű, de piros az arca! Adjon Isten szomszédbazza! Adjon Isten! Oly savanyú és bánatos vagy! Te jég verte el néhány holdat! Esetleg elfagyott orod? Hely! Nagyobb a baj, mint gondolod! Elveszett egy kakasmadárka! Hitvesen sehol sem találja! Az éjjel nem ült az istállóba! Fogalmam sincs merre, hol van! Nem tudsz róla? Mondd kedvesen! Esküszöm néked, édesem, kakasodnak! Hírét se láttam! Jaj, hogy milyen világban! Hogy elloptam, azt hiszem! Nem gyanúsítalak én téged? De azt mondja a feleséged, hogy látta, amint szállt, s megállt ablakodba. És hogy nem jött vissza onnan, adjátok hát vissza azonnal! Becsületes vagyok, és szerény. Kakasod lenne bár. Te hé, bizt visszaadnám néked én, ha az én házamban volna. Ne járjon hát szád, mint a motolla erről, mert falnak megyek tőle, és csak kiabálás lesz belőle. De ha eltitkolt a feleségem, hogy ne eshessen rajtam szégyen, úgy elverem majd, bárhogy ordít, megemlegeti. Tudom, hol tét? Várj csak itt rám, megkeresem. Menj csak! Ha eszem helyesen forog, vétkesnek érzed ám magad? Különben nagyobb indulat fog el, mielőtt hoz ki nékem? De miért siet így, feleségem? Jaj, Tónikám, jaj, Istenem! Most mondta a jósnő nekem, hogy kakasunkat megették! És ez szaki szomszédaink tehették! És ez igaz, mert szeme csarka épp úgy lopkod, mint a szarka! A kártya szerint, s én is mondom, torla ott lesz a trágyadombon a kert végében egész hátul. Majd megtaláljuk bizonyságul. Menj csak, és csak beszélj vele! Beszéltem már, és hogy sehol se láttam, egyesküdött erre. Se égen, se földön nem láttam a mi kakasunkot. Hogy, te hiszel a szavuknak, amit látsz, azt is letagadják. Szavuk nem ér egy szabadkát. Ne hidd el, bármit is mondanak. Mindjárt jön, csak hazaszalad, hogy megkérdezze a feleségét. Bárki végén, eltelhet 7 év, s meglásd, vissza akkor se adja. S nője, még nála is rosszabb. Ha nem tudtad volna eddig, tolvajtól nem kapsz vissza semmit. Nem adják ezt vissza soha. Bevált a jósnő jóslata. Megették. S ezen nem segít tisztkozódás. A tollait majd megtaláljuk, ellenük akkor vádat emelhetünk, hogy megítéljék nekünk árát. Ne hamarkodj el! Kicsit várj hát! Hát mindig olyan szívesen veszeksz el! Aludjunk rá egyet ezekszel! Bíróhoz csak holnap szaladj! Hey, te falunk bolondja vagy, hogy a rossz se vesne beléd! Gondú szegény volna egy cserét, ha én is olyan volnék, mint te! Rohanok, hogy megintse a bíró ezt a csürhe népet! Akkor szét is verem a képet! Itt maradsz állott elénkben! Megy el vele, kötélem! Milyen hálátlan a világ! Ezt mondom egy életen át! Nehéz a szegény ember sorsa, hisz ritkán tellik meg a gyomra. Ha valamit lerak elébe az Úristen nagyon-nagyon élvénybe, azt akarják, hogy adja vissza. Ezt kívánja a szomszédom is ma. A kakas átmely férünkbe szállt, hogy felfalja a gabonát a tyúkjai mellől bizonnyal. A nyakát kitekertem azonnal, és büntetésül felnyásaltam. Kár, hogy csak egy püstökfalat van egy kakason, kettő jobb volna.
Ez a kakas a szomszéd dolga. Mondhat, amit akar felőlem. Vissza már nem kaphatja tőlem. A kakasom ön van már az égben. De miért romanik, feleségem? El a nyakát? A falánkságod visz bajba minket? Igen! És hogyan kisegített? Mikor ott repteszek, megetted a szeprűvel, de felüvöltem, akkor már kemény az egész szép! Csíd, Dundi! Majd tagadunk! Érted? Hazudunk! Így védekezünk! És hazudni? Mi az meg? Én megesküszöm, hogy sose láttam! Te meg megesküszöl utánam! És mert semmire se gondolunk közben, meg el se sápadunk, elhiszik majd biztosan? Hát maradj emellett, férj uram! Ne sem fogd becsületünkön! Mert másba is van a fejünkön, s ha elkapnának a kakasszal, tudni padugnának azonnal, ott nekem a fülemet is levágnak! Jaj! Ravasznak kell lennünk! Vigyázz hát! Okos légy, és óvatos nagyon! Ha jön macsa, úgy fogadom, alázattal. A kakasunk berepült hozzád, mondja, és én. Nem, ez hazugság, bizonyítja ellengezőjét. Szeretettel ekkorák lesznek, törpék! De most a búcsúba sietek, és ide-oda fülelek, hogy miről beszélnek a parasztok. Fújja-e a szél a harasztot? Siess oda, megvállak itten. Csak macsától mentsen meg az Isten, ha megfojtaná egy kanál vízben. Mert hajdan a férjét és engem hírbe hozta. Ki jön, ki más, mint a híres fújkatojás? Na nézzak, itt áll a nagy bendőjű, a gonosz, lusta és nagy tőgyű. Miért zabáltad meg a kakat, mi? Hát tudd meg, kakas után szaladni nem szokásom. Otthonunkban ültem, elmerültem, puliszkáltattunk férjemmel és hozzá a tejet. Szolgámtól megkérdezted, de igaz szaladunk, áldozz engemet! Egy húrom fendőteszi ketten. Nincs sok különbség köztetek, gazda vagy szolga, egyre megy. Lopni persze könnyebb, s henyélni. Egyet más el tudnék mesélni, házadban mi történt, mi minden? Jaj, Márcsa! Az agyomsáról lesz így engem, hát elkezeredet rögtön! Ha nem szabod a fegyem, a bélyben csak dolgozok, felejtékezzem! De adok a becsületemre, és a lopás nem kenyerem! Ne hazudj, te becstelen! Adj hadgarat, hord el magad, megküzdött meg a kakasomat! A bíróság rendelt ezzel! Az életben ne legyen boldog, amért hazudott a mocsok! Hazudott? Igaza volt, a trágya dombon találtam, és mindegyiken a szivárványban ez az én kedves kakasom volt! Hát nemrég is olyanokat mondott, hogy tőled egyik éjjel titkon lent loptam, hát nem is mondtam itthon! Üdvösségemre esküszöm, ehhez nekem semmi közöm, hát nem is tudom lent, mikor láttam! Kendék, honnan van, kivele bátra? Jár, mint egy koldus asszony. Ilyet nem mondj, mert megharagszom még jobban. Neki és kendője. Ennyien, no! Irigyed talán, hogy nem oly szegény az anyám. Tudom, mert gazdag vagy cimborád az ördög. De miért a gölgöd? Hát nem ez meg, te szegény vagyok. Csak egy tanácsot adhatok. Dolgozz, hogy gazdag légy a földön. Nem kell mindent felfalni rögtön. Hát az igácsolsz itt nekem, mi? Minek ennyire veszekedni? Őrjön tök, mint ki megveszett. Elment talán az eszetek? Fülem egész oda van. Hát figyelj csak ide, férj uram, hát kényveld a mártya egeit meghibban, hogy felzabáltuk ezt állítja kakasát, mert átrepült hozzánk. Hát ne is tudod, hogy ez hazugság. Micsoda? A kakasod? Nálom? Ott rá!
dombon találtam, ez az én kedves kakasombot. Ne maradjon a vagyonodból egy vasse! Legyél okosabb és szelídebb, mert a kazlatba ültetem a rőt, kakas! Szégyentelen! Jobb lesz, ha befogod a szádat! Na nézd csak! Mit fenyeget? Az állat! Majd a bíró! Fenyeged! Ha szólsz! Szétverem a fejed! Majd elmondom a törvényszéket! Nézd csak! Ha nézd csak! Mutatom fel! Hát mi hát a véleményed? Mondd csak! Járjunk a végére a dolognak! Kakastok, tényleg elveszette? Előbb engem kérdezzetek meg! Valakik vagyok vele, valóban! Ha elveszett, ha nem veszett el! Hát te láttuk volna úgyis egyszer! Ha megdobáltátok, ha nem! Lényeg, hogy az a rost ne vegyem, mert nem a fied az én pénzem! És azzal te nem parancolt mégsem! Menő szíves volt hozzám, sokszor! Hát kicsit engedj a kakasot volt! Ezt kéri tőled, szám nem vétek! Csapjon a ménkű belétek, valami bűzik itt a rét! Vágjon a ménkű belét! Ragyog olyan jó, mint csak engem! Hogy viselkedtél? Mit tanulsz engem? Hát kivel? Na kivel? A kántorral éjjel az utcán! Két vagy, fattyú, miket hazudsz rám szétvélem áll a gondjodat! És ez igaz? Szégyed magad! Na ezt rólam nem gondoltam volna! Kedves férjem, szavát se hív! Csak becsületemet tapossa! Reggeltől eszik, hazudik, torkos és rúzta léva állat! Hát ugye ezt beverem a szádat! Az enyémet! A tiédet! A kapaszomat megzabáltad, és most még be is vennéd a számat és gyalázod becsületemet! Ő beszél belőletek! Nem így gondolt a feleségem, csak az epe for benne egy kicsit éppen. Már igazán abba hagyhatnád? Fizessétek meg a kakaskát, vagy mentek ám a tutiba! Ezenben sincs, te fényliba! A kakas rágósó, gyerek! Három karas fejjel, nem el? Nem csak meglop, te sírtek el! Most még egy kakas kellene, és bevenném a szádat vele! Egymást ruházni! De mi menjünk, jó szomszédokhoz illőnk együtt, borba folytani bánatunk! Példát nekik így mutatunk! Na, innen, háci asszonyok, jobbra-balra távozzatok! Innen! Arra kérjük, finom urak, ne haragudjanak emiatt, hogy egymást szidalmaztuk itt, és gonoszak voltak szavaink! Szittuk egymást szégyentelen, de hogy itt mi valamennyien a becsületünkbe megmaradjunk, sok mindent ám elhallgattunk. A kakas nincsen már mi nálunk. Jó szórakozást kívánunk!